Klímaváltozás, globális felmelegedés. Minden nap halljuk ezeket a szavakat a hírekben, vagy baráti beszélgetésekben, és természetesen az Easy Hungarian magazinban is, mert a magazinban minden aktuális és trendi témáról tudtok olvasni, vagy videókat nézni. Sziasztok, Petra vagyok az Easy Hungarian-től, és ebben a videóban a klímaváltozásról, és főleg a környezetvédelemről beszélek, könnyen magyarul, egy kicsit lassabban, egy kicsit könnyebb szavakat használva, így segítek mindenkinek megérteni ezt a videót. Mindenkinek, aki már egy kicsit beszél magyarul. Természetesen most is van magyar és angol felirat, itt ez is segít, és a videó szövegét is el tudod olvasni ingyen a Patreonon. patreon.com/easyhungarian, és ott válaszd a Free Membership opciót. És akkor ott látod a videó szövegét is magyarul és angolul. Szóval a klímaváltozásról és a környezetvédelemről gyakran lehet hallani hírekben, podcastokban, videókban. Mit jelent a klímaváltozás és a környezetvédelem? Nagyon hosszú szavak, ugye? A klímaváltozás, azt hiszem, érthető. Ez azt jelenti, hogy a Föld klímája, időjárása, stb. Változik. A környezetvédelem szó is nagyon hosszú, és 2 szóból áll, környezet és védelem. Azt jelenti, hogy védjük a környezetet, vagyis próbálunk olyan dolgokat csinálni, amik nem rosszak a Földnek, nem rosszak a környezetnek. Azt gondolom, hogy nagyon fontos erről a témáról beszélni, és nagyon nehéz is. Nem csak azért, mert szuper hosszú szavak vannak, mint például környezetvédelem, és nem csak azért, mert nagyon speciális szavakat és kifejezéseket kell tudni. Azért is nehéz erről a témáról beszélni, mert nehéz megmondani például, hogy mi zöld, mi környezetbarát. A környezetbarát azt jelenti, hogy jót tesz a környezetnek, vagy nem tesz rosszat a környezetnek. De szerintem nehéz eldönteni, hogy mi környezetbarát. Például, ha elektromos autót használunk, az tök jó, mert nem használunk benzint vagy dízelt, de azt az autót is gyártani kell, és ha már nem használjuk, akkor valamit kell csinálni például az akkumulátorral. Vagy egy másik példa, a papír szívószál. A szívószál ez a kicsi cső, amit a pohárba teszek, és akkor tudok inni így. Itt az Európai Unióban már tilos műanyag szívószálat használni az éttermekben, vagy a kávézókban, és ezért általában papír szívószálat adnak. És miből készül a papír? Fából. Persze tudom, hogy ezeket a dolgokat gyakran újra hasznosított papírból csinálják, tehát olyan papírból, amit már használtak, és utána ebből csinálnak például papírtányért, papírpoharat, vagy papírszívószálat. De itt akkor az a kérdés, hogy amikor a használt régi papírból csinálnak új dolgokat, ez a technológia mennyi energiát használ, és mennyire zöld? Értitek, hogy mire gondolok, hogy mi a problémám? Nem könnyű mindig látni azt, szerintem, hogy egy dolog mennyire környezetbarát. Mi lehet a megoldás? Tudom, hogy ez egy kicsit arrogáns, vagy kicsit szélsőségesnek hangzik, extrémnek hangzik, de valószínűleg az a megoldás, hogy kevesebb dolgot használunk, ugye? Tehát például, ha autózunk, akkor jó, ha elektromos autót használunk, de próbáljuk azt is keveset használni. Ha tudunk, akkor biciklizzünk, vagy például, ha étteremben vagyunk, akkor nem biztos, hogy kell
szívószálat kérnünk. De tudom, hogy ez nehéz dolog, mert például nem mindenki biciklizhet autó helyett. Messzire kell menni, vagy van 3 gyerekem, és őket kell vinni iskolába, és sportolni, stb. Úgyhogy tényleg nem könnyű ez a téma szerintem, mert ezek a dolgok nem feketék vagy fehérek, hanem bonyolultabbak. Megkérdeztem mostanában néhány diákot, hogy ők mit gondolnak, nehezebb környezetbarát életet élni, vagy nem. Én azt gondoltam, hogy nehezebb, mert jobban kell figyelni. Például, ha nem akarok műanyag zacskót használni a boltban, akkor kell vinnem táskát, egy kicsit többet kell gondolkodni, egy kicsit többet kell szervezni. Például én nem járok autóval, csak biciklivel, és néha nagyon sokat kell szervezni, hogy hogyan tudom a vásárlást is megcsinálni, és a kislányomat elvinni táncolni, és az iskolába, stb. Tehát én azt gondoltam, hogy nehezebb a környezetbarát életmód, de nagyon érdekes volt látni, hogy a privát programban a diákok azt mondták, hogy nem nehezebb a környezetbarát életmód, mint a nem környezetbarát. Az igaz, hogy mindenki azt mondta, hogy egy kicsit többet kell tervezni, szervezni, de szerintük ez nem probléma. Én nagyon örülök, hogy az emberek ezt gondolják, hogy ez nem nehezebb. Ha te is szeretnél velem beszélgetni, velem tanulni, akkor nézd meg az Easy Hungarian klubot, ahol mindig aktuális témákról, kérdésekről, nyelvtanról is tanulunk, beszélgetünk. patreon.com/Easy Hungarian, ott találtok információkat a klubról. Szerintem nagyon jó hely, gyertek! Na, természetesen a diákokkal a mindennapi környezetvédelemről beszéltünk, arról, hogy hogyan lehet védeni a környezetet a mindennapi életünkben. Például próbálunk nem venni PET palackos ásványvizet, vagy szelektíven gyűjtjük a hulladékot. Ez azt jelenti, hogy külön gyűjtöm, külön kukába teszem a szemetet, egy másik kukába a papírt, az üveget, a műanyagot, stb. Azt gondolom, hogy ma már majdnem mindenki így él. Mindenki próbál egy kicsit környezetbarát módon élni, de kérdés az, hogy ha én szelektíven gyűjtöm a hulladékot, és külön kukába teszem a normál szemetet és a műanyagot, akkor ez tényleg számít? Ez fontos? Tudom, hogy ez furcsán hangzik, furcsa kérdésnek tűnik. Én azt gondolom, hogy mostanában, amikor környezetvédelemről beszélnek, akkor túlságosan koncentrálnak az emberekre. Hogy az embereknek mit kell tenni, mit kell csinálni. Amikor a környezetvédelemről beszélnek, akkor arról beszélnek, hogy nekünk mit kell csinálnunk. Mi ne használjunk műanyagot, ne autózzunk, hanem buszozzunk, és vásároljunk helyi zöldséget és gyümölcsöt. Ez nagyon jó, és tényleg nagyon jó, ha így tudunk élni. De én azt gondolom, hogy elsősorban a nagy cégeknek és az államoknak, az országoknak kell sok-sok dolgot csinálniuk. Tehát nagyon jó, ha mi ezeket a kis dolgokat megcsináljuk otthon, és próbáljuk védeni a környezetet. De igazán nagy dolgokat a nagy cégek és az országok tudnak csinálni. Mondok egy példát. Én nem szeretek új dolgokat vásárolni, nem azért, mert egy szent vagyok, és nem vásárolok, mert az nem jó a Földnek, nem. Azért, mert én nem szeretem a változást, nem szeretem az új dolgokat. Például, ha új telefont kell vennem, akkor beteg vagyok ettől, mert nem akarok másik telefont.
tudom, hogy az én telefonom hogyan működik, és nem akarok másik telefonra költözni, nem akarok megtanulni, vagy megszokni egy új telefont. Nekem nem probléma, ha ugyanazt a telefont használom 5 évig, vagy 8 évig, 10 évig. De sajnos ezeket a telefonokat nem lehet 5 évig, 8 évig, vagy 10 évig használni általában. Mert vagy a hardware nem működik normálisan, túl kevés már a memória, vagy valami nem működik, vagy a cég már nem ad szoftvert, és ezért nem működik jól a telefon. Tehát lehet, hogy én nem akarok új telefont venni, de muszáj, mert így működik a rendszer. Értitek, hogy mi a problémám? Sajnos az egész rendszer, az egész világ működése nem segít abban, hogy én tudjam védeni a környezetet. És itt nekem az a legnagyobb problémám, hogy mindig csak arról beszélnek, hogy én mit csináljak, hogy nekem mit kell csinálnom, hogy környezetbarát legyek. Én próbálom, de nem mindig könnyű, és nem akarom folyamatosan rosszul érezni magam. Persze, vigyázni kell a földre, de nagyon fontos a mentális egészségünk is. Ha mindig arra gondolok, hogy jaj, nagyon vigyázni kell, hogy környezetbarát legyek, most vettem egy műanyag zacskót, akkor most vége a földnek, mindenki meghal. Ez nem túl jó a mentális egészségemnek, ugye? Tehát szerintem fontos megtalálni az egyensúlyt, a balanszot. Tehát fontos megtalálni az egyensúlyt, hogy igen, próbálok figyelni a földre, de ha kell egy műanyag zacskót vennem, vagy egy PET palackos ásványvizet, akkor az sem tragédia. És még egy nagyon rövid dolog, tényleg röviden, nagyon trendi és népszerű mostanában a környezetvédelemről beszélni, és arról, hogy mit kell csinálnunk. De azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy nem lehetünk arrogánsak. Ha valami jó vagy hasznos dologról beszélünk, akkor sem szabad azt gondolni, hogy mindenkinek ezt kell csinálni. Oké? Tehát ha látom, hogy valaki sok-sok PET palackos vizet vesz, akkor nem fogok csúnyán nézni rá, hogy fúj, PET palackos vizet vesz, nem normális. Mert ez az ő dolga. Ő tudja, hogy miért vesz ilyen vizet, lehet, hogy szüksége van rá, lehet, hogy nem tudja, hogy ez nem jó a környezetnek, lehet, hogy rossz a víz otthon, és azt nem tudja meginni. Nem az én dolgom. Na, sok-sok dologról beszéltem most, és remélem, hogy tanultatok hasznos kifejezéseket erről a témáról. Egy kérdésem van, és szeretném, ha írnátok kommentet. Szerintetek nehezebb, drágább, környezetbarát módon élni, vagy nem? Írjátok le, hogy mit gondoltok, és persze jó tanulást kívánok. Sziasztok!